Azt mondja, majd összeszedem a csipjéteket. Nem csapatjátékos, abszolút egyébként. Azért érdeklődött annyira a szóló verseny iránt. Én szólóval biztos nem mennék versenyt. Úgy bazdmeg a szólózni, én nem tudok. Én sem tudok. PUBG-zni se tudok, de szólózni meg végképp. Szólóban menni rendes őket, az... Nagyon stresszes, én szerintem is. Meg idegölő, tehát hogy semmiből kapsz egy fejest és kidob. És semmi infód nincsen, nem tudsz beszélni, meg nem tudod így mondani terhet átrakni, tehát hogy... Te hibád volt. Jól elbasztasz, az meg miatt szóltam. Ha nem felállás. Mint a izébe volt a torrentébe. Neked faszod van. Mész a var? Nem, hogyha nem felállás. Nem felállás, nem. Az beteg az ember. Az nagyon. Nekem a kedvencem, amikor elmutatja, hogy kell, hogy hívják a vonatjegyel ülni. Aztán, hát persze nem tudok, hát el van használva. Magdos a csávó nyakát, aztán nem folytogatja. Persze, hogy nem megy. El van használva, ez van használt. Mi van, Pubi? Mindenki akar, hogy a scope sincsen, Jóci. Jó, de az karna. Most vette ki a dropból a 6-os. Ja, igen, az gond lehet. Amikor Laci az AVM-el ezen a pályán. Ott az írsz. Ne nézzél, Gyuszi! Ne nézzél! Láttam, hogy nézel. Hogy nem vett észre? Most mindenki hallgat? Nem vett észre, jó. Sorry. Akkor most valaki tudja, hogy látom, aki nem vett engem észre. Ki lehet az? Ez ki van zárva, mert én nem tudom. Én nem tudom, ki lehet az. Nem tudom, hogy több infót adjál. Ja. Ilyen sziklás és sivatagos részem van. A városban. Igen. Kicsúszik az egér a kezemből, úgy fogom. Én le is tudom inni. Simán. Ja, én is tudok inni. Fú, inni? Aztán én is. Bármennyit. Azt tudjuk, aztán utána egy hétig nem látunk, bazd meg. Volt olyan is. Tudom. De hogy egy lövéssel ördült még el, az fura. Hogy mindannyian körbeugratotok be és ott csilleztek végig. Kijövő egyet, mert ezt láttam én. Gyakorlatilag az elejétől ez már egy végjáték van. Azon a top 5-ben megint benn vagyunk. Hoppá! Úgy limittált Jócit. Megláttam a lábadat. A lábamat? Fejemet? Tetszett mi? Igen, mondja, hogy szét kell tőlem. Végig hallottam, bazd meg. Én láttalak, hogy befutottál, és azért is kérdeztem, mondom, honnan jöttél el? Mondom, itt végig én is a szélén, mondom, most érek be, és láttam valakit. Mondom, erre jövök, megnézem, de minek neked ennyi töltény? Ja nem tudom, csak úgy lútoltam. Hármaszkor végre. Vitte neked az lootot, látod? Mert te nem, hogy elindultál volna befelé, inkább megvártál. Hallottam, hogy lépkedsz, de azt hittem, hogy te majd bejössz ide, aztán... Nem, én ma voltam itt, és láttalak. Mondom. Jó, szóval nem tudtam, hogy te láttál. Kecibe! Láttam, hogy befutottál, csak nem tudtál, vagy pedig... Bazd meg, Laci! Én futottam be a körbe, bazzeg, így el is engedtem a hiszét a billentyűzetet, autófutással mentem, azt itt vagy előtte. Ahhoz képest elég jó szétszettél, csak mondom. Autóaim. Ja, tényleg. Rám rántott mi? Úgy csak mondom, ott valakit éppen szkópoltam, amikor rám törtél.
Nem volt szép, Laci, ez. Hátulról, bazd meg. De nagyon közelről hallottalak meg csak. Bongatás volt meg sziréna. Sziréna. Jó, de most már aha. Bazd meg. Egy pár. Megint két fasz között. Ó, és ezt szereted is, mi? Ez nagyon. Ennél jobb nincs is. Csak így egy pár. És szia. Ez olyan szóló élmény volt. Meg kell tenned. Meg kell tenned. Látta, töltötted az életedet. Hát mellőttem azért. Igen. Kell mennem, baszki. Persze! Hogyan? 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 Hármas tudtomat hogyan? Jó, Ez report. Amúgy is benyújtad a killemet. Biztos ez jó fejbe lőttem, és utána meg izé. Igen.